Üdvözöllek benneteket, ebben a videóban ki fogjuk próbálni a Schedule 1-et, fontos, hogy a Free Sample, és itt lesz velem Fikus, és én magam, Hello. Tobi. Igen. Úgyhogy szerintem kezdjük is el a közös kalandunkat. Mi legyen a neve? Igen, hát legyen mondjuk hát... Igen ez. Tölt is. Alig várom. Alig várom, igen. Na szóval meg is érkeztünk. Egy kicsi dealerek vagyunk. A délről, vagy szót az dél, ugye? Aha. Gondolom. Jaj. Ajjajjaj. És mindjárt érkezik a busz. TVGS present. Hát... Meg is érkezett a busz. Hogy leparkol. Meg is érkeztünk. Kékpólós fiatal emberek vagyunk. Szerintem Hát attól függ, hogy... legyen egy male 2 és a skin color természetesen fehér. Gender, hát igen. Hair, legyen baskat. Bolkát az jobb. Bowl. Legyen kráterkat, tudod. A face az... a smile, igen. Hát igazából engem ez most nem érdekel, úgyhogy Don Padrafos. Na itt vagyunk. Meg is érkeztünk. Valaki hív. Hoppá, ezzel ütök. Szandál az tökéletes lesz szerintem. A bukétasak az tökéletes. Spaghetti and meatballs. Na, én is megérkeztem. What's? Jaj, de kevés FPS-em van. Ezt elrakom. Engem a történet most ez kevésbé érdekel. Hald a Red Bull. Red Bull, basz. Red Bull? De... Az elvágom. Jó napot. 75 $. Á, az drága. Szétütöm. Azért nem már. Jó, egyes szoba. Kúla! Baszki. Az ott van teli. Hallod? Úgy be van repedezve, meg rá van fosva a padlóra úgy. Hát... Meg ha szemetes kukát adtak. Látszik, hogy ez ilyen átlagos pesti lakás. Várjál, payphone, vissza kell menni. Bunny up. Várj, azt hallottam, hogy lehet pickpocketezni, azt hallottam. Ja. Én is láttam egy-kettő videót róla. Hardware. Hoppá. Még egy ilyen dead drop. Várj, valahol szól az el? Ja, ez az hardware. Muzsikus. Aha. Aha, semmi nincs a nőnél. Dance hardware. Üdvözöllek. Hoppá. Ezt a... Kell venni egy darab Grotentet. Igen, venni kell egy Szóilat meg egy waterkant. Kanna. És nem tudok fizetni, mert online balance kell, akkor kell egy Hát ATM. akkor lopjunk ki pár embert szerintem. Deposit és max. Hoppá, $300 a számlán. Hoppá, hogy csillan. Hát ennél Plusz 300. Ja, még... Igen, hogy az elején még nincsen ugye. Purchase. Elvileg. Az elején még nincsen Ez mi? senkinél. Hajja, ez mi? Pickpocketelhető cucc. De valamire rányomtam. Vissza kell menni a Akkor motelba. vegyél olyan Groving tentet. Már vettem igazából, itt van a kezembe. Zsebre vágtam Igen. igazából. Eddig én kalandra kellek egy kicsit. Szétnézek mapom. Megnézem, mi Race Grow Tent. Szerintem most... hát, legyen itt. van. Hallod? Soil-lal meg kell. Hallod? Nézd, mit találtam. Várja, ja, hogy ezt így... Várj, most éppen... Soilozok.
Gyere csak velem, gyere csak velem. Hol találtad? Hol találtad? Ezt én errefele találtam. Legfontosabb rész. Ezt nem hagyhatjuk Aha. ki. De mit csinál? De ezt most már verjük szét, ez szemtanú. Ezt vigyük haza. Igen. Hallod? Üss meg egy kosárlabdát. Gyere vissza. Üss meg egy, várjál. Na jó van, bizniszsel vissza kell menni. Igen. Először a biznisz. Azt rohadt. Na jött, ugrottam nálad is. Nem, nálam egy kosárlabdát felőveltem az űrbe. Ja, Kódolatlan ürességbe kiküldtem. Meg én nőcipot most éppen elverek. Vagy mondjuk női erőszakod nem kéne. Jó, kell víz. Order van. Hát nem éppen. Ha valaki írt. Albert bácsi, aha. Norbert. Jó, send a message. Aha, szóval, hogyha megütöm fejjel lefele, vagy mi ez már, lefele a mapnak, akkor Egyet kirepül a kérek. map. Kedves öreg néni, szeretném elkérni az önös zsákmányát. Azt tetszik, hogy amúgy semmiből meghalt nálam. Semmi effekt is. Nem is tudom, hogy miért halt. Összeesett nálam, így elkezdted üdvölgetni. Közlet. Hogy gyakon vágom amúgy? Ajaj, hív valakit. Ez rendőr? Rendőr. Aha, investigating, ez Lehet nem kellett. kurva nagy gond. Aha, hallom már a rendőrök. Úgyhogy felmásztam a tetőre. Állj már fel a padlóra. Ne, anyád! Ó, mély hangja volt. De nem tudnak feljönni, hát mit csinálnak ilyenkor? Hoppá! Van nálam. Tetőn vagyok, de nem tudnak feljönni. De amúgy csak kiült így kávézgatni, vagy levegőt venni. Ajaj! Meglőtt! Hallod? De ne lőj már! Ne lőj már! Idáig hallom. Megöltem 2 rendőr. Hoppá! Szerintem én ebben az ügyben nem szállok bele, uraim, hölgyeim. És rendőrurak. Egy van! Hopp, megöltem mindenkit! Vigyük már be a lakásba. Vigyük be a lakásba. Mi ez a játék? Police van nearby. Várjál, mindjárt vége lesz. Menj arrébb. Megy le a izé. Na. Nem lehet vezetni kocsit? Hát. Nem lehet. Szak. Na, behúz. Ja, várj, collect dead drop. Gas mort. Hoppá. Ah, ez ilyen benzinkút. Ez Bejössz a benzinkút. lakásba, lesz egy kis ajándékod. Jó, rendőröket túléltem. Megnézem, lehet-e már lockpickezni? Hát dehogy, mi ezt pickpocketelni. Aha. Marihuana. Marihuana. Szétverek egy pár ATM-et, mit szólsz hozzá? Hoppá, még egy 40 dolcsi. Megy is a bankszámlára. Persze. Még jobban kevesebb legyen a pénzünk. De Magyarban legyen. hallod? A csapba belerakta szegény. Mi az, hogy szegényen meg akart verni téged? Ja. Bűnüldöző. Basszus kulcs! Ez, hogy mi a problémám? Ki akartalak pickpocketezni? Hoppá. Hát nála sincsen sok dolog. Jó, hogy ezt így gyorsan is meg lehet. Hoppá. El is ültettük az első magunkat. Az illetőt itt nem fogom pickpocketelni. De... Basszus. Nem hagysz békén. Hagyjál békén. Rád hívom a rendőrt. Venni kell izét, trimmert, packing station-t és bagit.
Bántalmazás. Lent. Itt merészeli, uram. Jó, meg is van. Hallod? Így nagyon mínuszba vagyunk. Dehogy is. Jó napot, uram. Ezt húzit. Daybreak. Hoppá! De Péter, Hopp. bá! Mi a? Hallod? Hallod? Felborult a kocsi, bazd meg. Felborult. Hallod? Gyere már vissza, hallod a motel elé? Hallod? Ráálltam a kocsira és felborult. Igen. Aha, hallod? Ez meg a- Mi a szar? Gyere már. Hallod? De mi? Figyeld, oda rá kell googolni, aztán... Oda hátuljára googolj rá, és akkor elkezd googolni. Én az elő részére, hát semmi nem. De nem a hátsó, figyeld, ide. De- Oszta... Ez- Oszta Az mindenségét. igen, kocsi flip, ilyet se hallottál még. Ezt figyeld. És itt még látni se láttál. Battle flip. Oszta mindenségét. Na szóval, Netflix térjünk is vissza a foglalkozni munka, játékkal. a anyagi részekre. Még a kerék is. Ö, Hát mondjuk az nem annyira bugol. 2 hulla itt van, nem hiszem el. Nem én voltam. Ez mi? Ja, Fú, mit is jelentem el? aludjunk szerinted? Minek az? Szétverem a font. Semmi nem történik vele. Haló? Kongott a fejed. Menj innen! Összeesett a gyerek! Ilyenkor mi van? Ilyenkor. Hallod? Mi? Légi riadó van, bazd meg. 50 Bombáznak. dollárra mondta. Bombáznak. $50. Na ezért most vissza. Aló. Te adócsaló. Adócsaló. Menjünk csak vissza a helyedre. De hagyjuk már egy nullát. Menj! De be... De jó, most már nem, most már Egyezünk nem. egy döntetlenbe. Ja, jó. Aludjunk inkább. Jó éjszakát. Csúcsonjál lefele. Hát, product sold 0. Szinte még egy napot éljünk túl. Ja, aztán... Ja. Hallod? Use streamer to harvest. Na. Ja, ilyen meg ezeket le kell vágni. meg kell ünnepeljem egy kis lopással. Jó. Packing. Az igen! Products. A És, kukát ja. megfogtam, azt úgy hozzávertem az izéhez. 24 dolcsink van. Nekem egész nap pickpocketelnem kéne ebbe a játékba. Bam! Jó rákom nyűszög. Jó, meg is van. OG kus. Nem. List Product Manager up. Jó, product és OG kus. Manager. Suggested price. Hát szerintem ez mehet duplájára amúgy. List for sale. Jó. Ja. Az nem lesz sehol. Várj, mi lesz, hogyha erre az autóra? Hát nem. Sok ilyen díszautó. Hoppá, viszont ott van egy személy, akit ki tudnék rabolni. Osztok! Mi a szor? Mi csinál? Azt láttad? Na várj, igen, de várj, igen. nem már. De most én jövök, Várj, hallod? Nem már. Mi az, hogy én jövök? Hát de basszik, Te ez már én kipróbáltad. találtam. De nem már. Osztok! Nézd már! Hogy? De ez mik ez? Ez nagyon szeret. De mi ez a játék? Tele van bugokkal amúgy. Mire várt ez Free Sample? Oh! Oszta! Tobi, nézd fel! Nézd csak fel! Nem látlak. Jó, igazából nincs fal, de nincs. Osztok! Nézd már! Hol vagyok? Oh! Várj, én fent voltam az egekbe. Én nagyon fent voltam. De mit csinál itt egy kocsi? De mi? De vissza.
Azt! Kétkerekezik a kocsi. Azt! Ez így le van fixálva. Azt a mocskos! Hoppá! Olyan vicces jó. Madárles, madárles! Azért most megverlek. De már én kézzel vagyok most, nem áll. Kit érdekel? Ez egy utcai harc. Kész. Hogy koppant a fejem? Koppan. Koppanókra. Jó, fent vagyok. De szerintem ezt akármiben meg lehet. Amúgy nem jönnek a vásárlók, szerintem lejjebb viszem. 50. Hoppá! Hogy meglátta. Veszek egy makrót, vagy meg... Counter. Letöltök egy makrót csak ezért. Jó. Oda felmegyek a pályára, autópályára. Afternoon. Aha! Szóval kikressel a Jó, a játékom Taco szerintem. Bellnél lesz egy dealünk. Szerintem, hogyha én most felmegyek az autópályára, kikressel a játékom. De menj már innen! Ez az én kukám, találj magadnak egy más. De menj már innen! De menj már! Ne, elloptam! Nézd be fel! De elrúgtad a kukát! Várjál, te hogy csinálod? De menj már! Te érted? Te ellopja a kukámat. De nálam elrúgtad a kukát amúgy. Vérébe Kuka van, az érted? itt van. Itt van a kuka. Na itt van az emberünk. Hol? Itt van az emberünk a Taco Tiklernél. Itt van előbb az. Csak ne öld meg, baszki. Mindjárt megadom. Halló. Ilyen vicces lenne. Fú, de hangos amúgy a zene. Ja, jó, így. Szak! De hallod? De, hát nem is deal közben, érted? Te hogy csinálod? De ezt meg akarom csinálni, hogy az autópálya felé. Azt a mocskos! Várjál. De hogy? Hogy várj, így? Nem. De hogyan? Várjál. Akkor hogy? Hogy azért ráfut? Várjál. Várjál, most nekem, várjál, fel kell állítani amúgy, rájött. Á, nekem nem tudom. Várjál. Most nekem sem működik. Én ezt meg akarom próbálni, hogy autópályára felmegyek. Nekem ez kell. Jó, kell egy Mi a izé. szar? Mit csinál a kuka? Tudom, is jó lesz az afternoon. Jaj, statu. Szól van. Jó, oké. Itt is lesz a emberünk. És gázolaj. Majdnem sikerült, de szerintem van láthatatlan fal. Nice. Nekem is kéne egy kuka. Meg is van. Kéne egy makró. Nem sikerült, érted? Aha, várjál, mindjárt meg le... De amúgy szerintem annak nincs is izéje. Hitboxa. Minek? A autópályának. Akkor is önnye. Ah. Meg kell próbálni mindent. Várjál! Aha, láthatatlan fal van szerintem ott. Én ezért nem bírtam belekapaszkodni. Ja, várj! Azt írja, hogy Buoyant Place Another Grove tent. De mi csinálsz? Hogy kerülsz rá?
volt. Alultól Grotent. Nem kell egy trash. Aj, nincs elég pénz. Kell pickpocketelni. Nem, úgy van, csak be kell depositálni. Hoppá. Jó, meg is vagyunk. Hald, ezért elmész amúgy? Csináld már. Ott lesz a storage-ba. 120-ért kíváncsi lennék. Ó, basszus, szóval rakjuk. Akkor storage-ba van bőven? Aha, a storage-ba van. Van 4 darab. Jól van. Tényleg meg kéne rendelni izéket is a Albert bácsitól. 2 darabot kérnék. Jó, 1 óra múlva ready. Hú. Ez jó sok pénzünk lesz. Hát igen. Az emberrel meg lehet csinálni szerinted? Ezt a kukás glitchet. Nem hiszem. Hát, azt nem. Hol visszaloptam a a bujjertől? Te hülye. Komoly, visszaloptam. Business. Tényleg a trash... De minek a trash van? Ja, Ja, már... már... Meg csinálni. Ezt Drop is ready. Várjál, mindjárt felveszem a droppot, csak a szemetet el kell rakni. Van nálam 300... Mi ez a max? 341. Mi a szor? Itt van még OG-kas. Ennél a Palinál volt még. Nem tudom, szerintem ez egy eladónk volt. Mi az már? Bújjerünk. És oda kell menni? 382. És hova kell? Ez nem rendőr, ugye? Ez nem rendőr. Elmegyek oda. Hiszem. Valakit. Most már nem? Ez most... Nézd a banki egyenlegünket. $599. Pont nem. Ajaj. Nem érdekel. A payphone-t meg kell nézni. Nagy diszkó van. Vittem 2 OG-kest, visszahoztam belőle 4-et. Itt van. Ajaj. Elkezdjük a curfew. Egy ember csak belefér? Ajaj. Jó, nem. Na, meg is érkeztem. Na, aludjunk. Várjál, még elültetem ezeket is, akkor éjszaka jobban nőnek. Már először ezt. És még meg is kell őket vizezni. Addig mentsük el. Ugye elmentem. Na, hova? Na, meg is vagyunk. Szerintem ez a rész az ennyi volt, következő részben folytatjuk. És ja. Sziasztok!